Kocsán Gábor vagyok, Szent István Egyetem alapszakos természetvédelmi mérnök hallgatója. Fél éves szakmai gyakorlatot Beszédi erdőben töltöttem. Szakdolgozati témám a Beszédi erdőben költő odolakó territoriális madárfajok finomlétéki térképezése. Célkitűzéseim az állomány nagyságok meghatározása, a territóriumok helyének pontos felmérése, valamint az egyes madárfajok revírválasztását befolyásoló tényezők azonosítása voltak. Az általam megfigyelt madarak a nagyfakupáncs, a kisfakupáncs, a zöldküllő, a nyaktekercs, illetve a két közösségi jelentőségű harkályfaj, a középfakupáncs és a fekete harkály. Mindezeken felül más fajokra is kiterjedt a figyelmem. A mintavétel módja egy transzekt módszer. Az erdő teljes területét lefedő út és nyaladékhálózat többszöri átjárása során minden egyet rögzítésre került, de a revirek lehatárolásánál csak bizonyos hangokat vettem figyelembe. A harkályoknál egyértelmű territóriumjelzés a dobolás. De segítségemre volt még a fekete harkály és a középfakupáncs revírféltő hangja, mely az utóbbi esetében egy jellegzetes szajkóra emlékeztető nyávoló hangadás. A felvételezést egy mobil mapperrel végeztem, valamint a madarászáshoz nélkülözhetetlen távcső is a mindennapi segédeszközöm volt. Számomra ez a néhány hónap kiváló betekintést nyújtott a természetvédelmi mérnökök mindennapjaiban. Példának említeném a terepi adatgyűjtést, a szükséges természetvédelmi beavatkozások megállapítását, ezek munkafolyamatainak megszervezését, valamint a kommunikációt a különböző gazdasági állásokkal, és még sorolhatnám. Zászlónak is egy a vége, nagyon jól éreztem itt magam.